Köszönöm. De haza érdekében a várat minden erőmmel megvédem. Élve el nem hagyom, pogánynak nem adom, a magyarok Isten engem úgy segéljen. Ezen a felvételen láthatta a közönség utoljára teljes valójában Kelemen Csabát, mint Dobó Istvánt az Egri Csillagok című előadásban. Ezt követően a darabot felújították, és már csak mint emlék tért vissza a karakter. 2020. október 26-án fájdalmas hírt közölt a Gárdonyi Géza Színház. Tragikus hirtelenséggel elhunyt Kelemen Csaba színművész, aki 1989-től erősítette az Egri Színház társulatát. Olyan darabokban játszotta a címszereplőt, mint például a Fejedelem vagy a Görgei, emellett pedig az Agria nyári játékok ügyvezető igazgatója volt. Személye közismert volt a városban, munkáinak elismeréseként még 2014-ben Pro Agria szakmai díjat, majd 2021-ben posztumusz díszpolgári címet kapott. Hangzott el a Gárdonyi Géza Színház stúdió színházának bejárata előtt hétfőn délután. A teremavató ünnepségen a színművész felesége, régi barátai is felszólaltak. Nem tudom, melyikünk találta ki, de kettőnk közt volt egy oda-vissza szóváltás, jó értelemben, hogy bármelyikünk hívta fel a másikat, hogy figyelj, van egy problémám. A válasz a túloldalról az volt, hogy már nincs. És tényleg mindig így voltunk vele. Már nincs. És itt maradtunk ezzel az űrrel. Kelemen Csabáné Lengyel Edina elmondta, férje nagy sikereket ért el e falak között, hozzátette, ugyanilyen elismeréseket kíván minden színművésznek. A méltatások után leleplezték a Gárdonyi Géza Színház stúdió színházának feliratát, melyen ezentúl a Kelemen Csaba stúdió színház név szerepel a színművész emlékének megörökítésére. Csaba halálának évfordulóján egy újabb kezdeményezés lépett életbe, egy újabb kezdeményezés történt, az pedig az, hogy állítsunk művész úr emlékének egy olyan méltó helyen emléket, ahol ő 31 éven keresztül élt és dolgozott, alkotott, úgymond. Én úgy gondolom, hogy az, hogy a Gárdonyi Géza Színház stúdió színpadát, színházát Kelemen Csabáról nevezhetjük el, ez a város számára jelent megtiszteltetés. Kelemen Csaba 65 éves korában hunyt el.